Igazi meglepetés, egy igazi csemeg a Star Wars-rajongóknak, ami teljesen független Demetertől. Az epizód 3 trailerét először Magyarországon és az elsők között a világon mi vetítjük le teljes hosszában, úgyhogy érdemes velünk maradni a végéig, és hogyha valaki fel akarja venni, akkor izzítsa a videót vagy egyéb kép- és hangrögzítő eszközt, és a műsor végén az epizód 3 trailerét, az új trailert megnézhetitek 2,5 percben. Még annyit árulj el nekem, ez egy teljesen idevágó kérdés. Mi a vélemény a Star Wars trilógiáról, most már 2 trilógiáról, hiszen a harmadik rész is hamarosan közeledik? Hát én az első 3-at nagyon szeretem. Őszintén szólva a most utolsót, amit mutattak a mozikban, én azt nem is láttam az első részen okulva. Tehát nekem, az már egy kicsit fokozódott, igen, sokan volt. Igen, nagyon sokan mondták, hogy jobb, mint az első rész, csak nekem nagyon nagy csalódás volt, mert én tényleg azt az ütött-kopott világot szerettem, ami az első 3 epizódban voltam, vagy az elkészült első 3-ban. Hát bízom benne, ezt a harmadikat meg fogom nézni, mert láttam az első előzetest, a másikat még nem, mert azt itt fogjuk látni, de az bejött, azt tetszett, úgyhogy kíváncsi leszek rá. Hát ez már valamilyen szinten egy ilyen reklámnak is elment volna a filmnek, de természetesen nem ez a célunk, csak egy kicsit rányítjuk a szemeteket az epizód 3-ra. Aki fel akarja venni, annak azt mondom, hogy 10 másodperce van körülbelül, hogy a videókazettát előkotorja és betegye. Persze, hogyha az egész exitet rögzítettétek volna, akkor most ilyen probléma nem lenne, úgyhogy akkor azt mondom nektek, hogy nem is jövünk mi már vissza a film után, hogyha elbúcsúzok tőled. Köszönöm szépen, Demeter, hogy itt voltál velünk. Nektek is köszönöm, hogy néztetek minket. Most következik az epizód 3 trailerje. Azt hiszem, hogy sorban ez a második, és teljes terjedelmében Magyarországon szerintem egészen biztosan mi mutatjuk be először, és a világon is az elsők között. Úgyhogy akkor fogadjátok tőlünk sok szeretettel nektek az epizód 3 trailerét. Sziasztok, exit magadtól is megtalálod. The dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural. Is it possible to learn this power? Not from a Jedi. The Council wants you to report on all the Chancellor's dealings. That's treason. We are at war, Anakin. Very dangerous putting them together. I don't think the boy can handle it. I don't trust him. I need your help, son. I'm appointing you to be my personal representative on the Jedi Council. You are on this council, but we do not grant you the rank of master. What? Obi-Wan and the Council don't trust me. Learn to know the dark side of the Force, and you will achieve a power greater than any Jedi. You're under arrest, Chancellor. Are you threatening me, Master Jedi? Every single Jedi is now an enemy of the Republic. Do what must be done. Do not hesitate. Show no mercy. Who could have done this? Twisted by the dark side, young Skywalker has become. I feel so helpless. You were the chosen one!